Hát először a filmekben láttam ilyen számítógépeket, ilyen teremnyi teremfalakat beborító szalagos egységeket, meg nyomtatókat, meg ilyeneket, csillogó-villogó ilyen lámpákat a nagy panelokon, és a mi fejünkben a számítógép tulajdonképpen ezt jelentette, ami azonosod a számítóközponttal. Szó se volt még arról, hogy személyi számítógép, meg neked otthon, meg elérhető közelségben, meg ilyesmi erről. Ez föl sem merült ennek a lehetősége. Egyébként pedig a közvetlenül számítógéppel akkor kerültem kapcsolatban, amikor apu hazajött, és kijelentette, hogy ő látott egy számítógépet, amiben magnó kazettára lehetett felvenni programot. És néztem, hogy ne szórakozzál már velem, de magnó kazettára, akkor a filmben azt láttam, hogy órási szalagos egységek vannak, magnó kazettára, itt van a polcon, nem már. És de azt mondja, de igen, a magnó kazettára van, ez hülyeség. És annyira bepipult, ott rögtön felöltöztünk, és mentünk az ifjúsági házba. Szerencsére nyitva volt a mikroklub, tehát be tudtunk menni, és akkor ott láttam először a HT 1080Z-t, benne a kazettás egység, hát jó nagy égés volt, hogy tényleg kazettára lehet fölvenni, és akkor ott hevertek ott az asztalon a polimer kazetták, de tényleg működött a dolog, és hozzá lehetett jutni, be lehetett fizetni x percre, volt gépidő, az is olyan, amikor ezért küzdeni kellett, hogy az ember kapjon gépet, de akkor lehetett játszani a Galaxival, meg a többi akkori korabeli játékkal. Úgyhogy végülis ez volt az első közvetlen találkozási a számítógépekkel. Akkor ez a 80-as évek elején, 83-ban történt az egész egyébként. Akkoriban, hát ha hozzá is tudtál jutni ilyen géphez, akkor magánimporton keresztül, egyébként pedig voltak vállalatok, amik importáltak ilyen gépeket, de dupláron adták a kinti árhoz képest, és a magyar fizetésekhez képest, meg hát a szocialista fizetésekhez képest ez akkora összeget jelentett, hogy nem igazán lehetett hozzájutni. Inkább a rokonok azok, akik tudtak szerezni egy Bécsből, vagy más országokból. Úgyhogy nehéz lehetett ilyen gépekhez hozzájutni. Egyébként az iskolaszámítógépek meg nem is olyan voltak kaphatók Magyarországon. A Primo volt olyan, amihez hozzájuthatott rendes lakosságnak a Primo volt elérhető. Tehát a HT, meg az előtte lévő gépek, azok nem igazán voltak elérhetőek. HBC80 meg a társai, azok ilyen iskolában volt csak, meg ilyen egyetemeken talán. Úgyhogy eléggé szűk volt az a környezet, amiben az ember mozoghatott számításnak a téren. Hát nyilván aki meg hozzájutott, az meg próbált játékokat is szerezni, meg ilyesmiket, akkor nem igazán érdekelt minket a felhasználói program, az ilyen szitokszónak számított. Felhasználói program, ne viccelj már, kinek kell az? Úgyhogy körülbelül így történt tehát ez jellemzi a korszakot, ami a számítógépes elérhetőséget illeti. A klubban még 83 legvégén, tehát valahogy decemberben jutottam le, és valahogy, nem tudom, máig nem tudom, hogy apu szerzett egy ZX81-et karácsonyra. Hát az kb. Úgy történt, hogy elment szolgálatba, mert helyszínelő volt egyébként, 24-48-ba, és ő elment reggel 8-kor, vagy 8-ra, és még visszaszólt az ajtóból, hogy azért 2 óránként azért kapcsoljon ki egy fél órára, utána kiabáltam egy perccel. Esélye se volt, hogy kikapcsolt, tehát éjjel-nappal ment. Hazajött, kikapcsolt, persze, hogy ne, hát pihentettem. De hogy pihentettem? Hát gyűrtem egész nap. Egyébként pedig a klubba bejártunk a nagyobb gépekhez, a C64-hez meg a többihez, de ez már későbbi időszak volt. Nem volt rá szükség, hogy nagyon ott gépezzek, mert otthon elérhető volt, és lehetett rajta tanulni, meg saját játékokat írni, meg hasonlók. Elsősorban játékokat írtunk, és próbáltuk a Basic-et teljesen kicsavarni, amennyire csak lehetett. Hát Z25 ez eléggé korlátolt volt, tehát azért nem egy csúcsgép volt akkor sem már. Utána a VIC-20 az már színes volt, azzal már több mindent lehetett csinálni, karaktert lehetett definiálni, és hasonlók. Aztán a TVC-n ugyanez, még más processzor volt a TVC, de azt is inkább Basic-be használtam. Ismerősök, barátok pedig már áttértek az Assembler, és már terveztük velük a közös munkát, hogy akkor nagyobb volumenű dolgot is csinálni fogunk, de addigra meg már jött az Amiga. Ez meg kiszorította teljesen ezt a fajta tevékenységet. Tehát a mikrogépekről áttértünk a személyi számítógépre, az Amigára, és aztán a PC-re.
Ott a Kecskeméti Logi Klubban a klubélet eléggé pezsgő volt, tehát ott az általános iskolásoktól egészen az egyetemistákig jártak be srácok, akik tehát magasabb iskolákat végeztek, azok már Assemblerbe dolgoztak, gépidőket osztottak ki, tehát úgy működött, hogy volt 3 terem eleve a klubban, ahogy lementél a lépcsőn, ott voltak ilyen konzolok, ott egy Coleco, meg egy Philips, azok ilyen óradíjba lehetett velük játszani. Tőle jobbra volt egy olyan terem, ahol tanfolyamokat tartottak, és akik a tanfolyamot végigcsinálták és levizsgáztak, azok mehettek utána a bal oldali terembe, ahol pedig gépidőket osztottak ki, csak igazolvány alapján osztották az elején, tehát akinek volt igazolvány, a becsételés, stb. Azok használták a gépet a beírt időnek, tehát időben, ahogy be volt osztva, kijött a géphez. A gépek állandóan foglaltak voltak, tehát nem volt olyan, hogy szünet, sorba álltak az emberek egymás után, tehát akinek lejárt a gépidő, jött a következő, és ez így ment egészen zárásig. Úgyhogy körülbelül így alakult. A fiatalabbak a gépidőt nyilván játékra használták, Galaxy, Tanel, stb. Mi egyébként, amikor bejutottunk, akkor mi saját játékokat próbáltunk írni. Tehát egy idő után meguntuk ezt a galaxizást, mert egyszer csak vitte az időt, és tehát nem éreztük azt benne, hogy kreatív munkát csinálunk, vagy bármilyen dolgot, ami tehát nekünk az volt a poén, hogy olyat csinálunk, amit más nem csinált, még hogyha ilyen pici méretben is. És ilyen egyszerű játékokat írtunk ugyan, de volt közte ilyen hunchback is. Tehát ami ilyen jobbra-balra járó liftre rá kellett ugrani, és akkor átvitt a túloldalra, mindez basicben, hátén. Hát jó lenne a kazettákat előkeríteni egyébként, mert ezek azért kincsek. Nem tudom, hogy valahol megvan-e még. De körülbelül így zajlott a dolog. Tehát a nagyobbak azok programoztak, Assembler, stb. Inkább felhasználó programokat írtak. Volt, aki fordítót írt háttérre simán. A kisebbek megjátszottak, amivel tudtak. A legkisebbek pedig konzoloztak kint az előtérben. Aztán megkapta a klub az első C64-ét, az a legvégén volt, a legutolsó terem legvégén, ahhoz szinte csak a klubvezető nyúlhatott, mert akinek ő adott engedélyt, ott egészen más kategória volt már. Tehát oda egyébként azon is folyamatosan játék ment. Tehát ott nem igazán láttunk programozni embert. Furcsa módon. A Commodore nagyon kuriózum volt. Tehát a C64 az elképesztően drága volt. Tehát akkor, amikor a klubba került, akkor 100 000 forintba került a gép. Ez 83-ban volt. Inkább 84 eleje, és a floppy meg szintén 100 000 forint volt. Tehát valami őrületes összegeket kellett fizetni. Persze itthon. Tehát, hogyha a boltba próbáltam megvenni. Az Alföld áruházban volt C64 monitorral, meg floppyval, és hát annak olyan csillagászati ára volt, hogy az is kb. Így ekkor árba volt. Aztán kb. Egy év múlva lefeleződött az ára, tehát 50-50 000 forint volt a floppy is, meg a gép is. Került valahonnan egy Commodore monitor is oda egyébként, és később ezt az egyik kollégánk, mert én az Alföldben is voltam tanuló-eladó, és az egyik kolléga megszerezte, és most 30 éve később nálam van. Tehát ugyanazt a monitort, amit ott bámultam akkor 30 éve ezelőtt, most ott ebben a szobámban is tudom használni. Ki lett takarítva, teljesen kiszedtem még a képcsövet is, teljesen ki lett az egész tisztítva, és rendbe lett téve. Úgyhogy valami teljesen sors, ilyen furcsa útjain hozzám jutott a monitor, amit az Alföldben nézegettem a polcon. A Kecskeméti Logi Klubot azt a Bács megyei pártvezetés, a TIT és az Ifjúsági Ház nyitotta közösen. A cél az volt, hogy a megye számítógépes képzési központja legyen, ami szerintem teljesült is. Tehát sok gép volt bent, több HT, több Primo, egy C64, konzolok, sokan jártak oda, olyanok is, akik ha most összefutok velük Kecskeméten, hogy arcról ismerjük egymást, lehet, hogy nincs is a számítás közelébe sem, tehát nem is foglalkozik ezzel, de mégis egy pár napot vagy pár hetet ott töltött el, és van nyoma, hogy ez a klub létezett. Tehát olyan embereknek a múltjában is benne van ez, akik nem is jártak utána oda 20-osabb ideig. És ez óriási értéknek tartom, hogy ez a klub létrejött. Nem tudom, hogy az akkori pártvezetésnek ez mennyire számított, vagy mennyire számított kirakatnak, vagy mennyire számított tényleges számítástechnikai központnak, tehát melyik volt a fontosabb. Ezt nem tudtam kideríteni, és jártam mondjuk nagyon utána ennek, de ami a lényeg, hogy a hatása az nagyon nagy volt ennek a klubnak. És nagyon sokáig nyitva volt. Tehát
Ez valamikor a 2000-es évek elején szűnt meg, ha jól tudom valahogy. És az 83-ban már nyitva volt. Az érdekes az, hogy bár Bács megyének a Számtek képzési és játszási központja volt ez a klub, igazából nem voltunk kapcsolatban a többiekkel. Tehát sem más vidéki helyekkel, sem a budapesti Csokonynél, csak olvastuk az újságban, hogy van ilyen, Bitletben volt Bitlet, Karácsony, meg ilyesmik, sose jutottunk tehát ezekre a helyekre. Őszintén szóval nem is érdekelt minket, nem voltunk motiváltak arra, hogy fölünk a vonatra és eljünk, talán a korunk miatt is nem jártunk ilyen helyekre. Igazából most járunk a Csokonaiban, most ilyen retro péntekekre. Egyébként pedig alakultak csapatok, olyan csapataink is voltak, akik teljesen más irányból is csapattagok lettek volna. Tehát olyan csapattagunk is van. Ha jól tudom, akkor igazából mi voltunk, akik ott tehát a Logi Klubon keresztül ismerkedtünk meg, és csapattá váltunk, és akik ténylegesen fejlesztettek is játékot. Másokról nem tudom, hogy a Logiból kiindulva eljutottak el ilyen pontra. Érdekes volt a szoftverhez jutás egyébként, mert ugye az ifjúsági háznak, meg a Logi Klubnak voltak saját lemezei. Tehát érdekes módon nem egymás között cserégettük az elején még a játékokat, hanem ha valaki hozott valamit, akkor föltette a lemezekre, aztán akinek kellett valami más játék, mint amit hozott, akkor átnézte a lemezeket, és amit tetszett, azt fölvette. Tehát tulajdonképpen a szoftverbank, még hogy ilyen illegális módon is, igazából a Logi Klub maga volt, az a swap, tehát a Logi Klub volt igazából a swapper, ha így vesszük, mert oda vitted a játékot, föltetted, mert nyilván átnézte a lemezeket, hogy megvan-e, hogyha megvolt, akkor nem vetted föl, nem volt, akkor fölraktad, és a vezetőségből a Zoli, Bárdi Zoli meg vagy letörölte, vagy megtartotta ezeket a játékokat, tehát igazából úgy történt, hogy föltettük a lemezekre a ifjúsági házba, és aztán onnan levettük. Egymás között nem nagyon cserégettünk, mert egyrészt nagyon drága volt a lemez, tehát a 80-as évek, még valakor 84-85-ben is úgy jutottunk lemezhez, hogy egy lemez valami, most tudom, 300 forint volt. Tehát azért az nagyon komoly pénz volt. Igaz, hogy márkás lemezek voltak, tehát akkor még nem voltak ilyen no-name lemezek, meg ilyesmik. A legalja a lemezeknek volt a BASF, meg ez volt, tehát minőségben. Az egyik barátom egyébként a Székely Zulival, ő is vett ilyen lemezt, és boldog volt, hogy egy pár játékot fel tudod venni, és így remegve lukasztottuk ki a lemezt, hogy nehogy elvágjuk, vagy tönkre tegyük, mert a más kóddal is tudjunk venni akkor játékokat. Meglepő volt, hogy a más kóddal is lehet venni. A kazettánál egyszerűbb volt, de itt ez nem így ment. Annak idején láttunk játékokat boltban, tehát kazettákat láttunk, újságban is láttunk, néha hozzájutottunk ilyen újságokhoz, meg a mikromagazinban is lehetett látni a kazettákat, hogy léteznek ilyenek, de föl sem merült bennünk, ezt meg kéne venni a boltban. Tehát ez is olyan ára volt, hogy fölös, nem vettük meg, ráadásul egy csomó program az Spektrumra volt inkább, ráadásul 16K-ra, ezek a Jetpack meg a többiek. Mi nem spektrumoztunk még az elején, tehát ez nekünk kiesett, viszont HTL nyilván nem vette játékot, C64 nem igazán volt a polcon játék, inkább Spektrum volt az, ami nagyon ment. Egyébként pedig később még lemezeken cseréltünk, tehát nekem a kazettás korszak mondjuk kimaradt a C64-ből, de ilyen, tehát egyáltalán nem foglalkoztunk azzal, hogy most ezt meg kéne venni. Nem is tudtuk volna megvenni, hiszen nem láttuk a polcokon ezeket. Tehát nem volt divat a szoftvervétel. És hát így is, egyébként ilyen szellemben is adtuk tovább. Tehát nem volt ilyen, hogy most akkor te adj érte pénzt, vagy valami, meg hogy sokba került a lemez, vagy sok utánajárás volt, meg ez föl sem merült. Teljesen, tehát annyira még csak azt sem mondom, hogy bajtársas a légkör, mert ez a szó fel sem merült. Tehát ez annyira természetes volt, hogy nekem volt valami, akkor megosztottam, és más is megosztotta egymás között. Tehát igazából ez lehet, hogy a szoftver fejlesztőknek ez, magam is az vagyok, tehát lehet, hogy igazából nekik ez a legnagyobb veszély, amikor ilyen lelkületű emberek veszik a játékokat, hogy nem pénzé adják, és nem azzal károsítják meg a fejlesztőt, hogy máshol folyik be a pénz, hanem egyszerűen nem folyik be pénz. Mert nincs pénzforgalom, csak szoftverforgalomban. Milyen cserebere. Annak idején az újságokban is voltak ilyen összeállított kazetta csomagok, amiket meg lehetett venni, de mi ezt
nem is használtuk ezt a szolgáltatást, hiszen egymás között cserégettünk, és nem merült föl, hogy ez probléma lenne, mert mi ebben a munkát láttuk inkább. Tehát azt, hogy az össze van válogatva, föl van véve, postázva van, meg hasonló. Tehát mi a szolgáltatás oldaláról néztük ezt, hogy valaki ilyet csinál, nem foglalkoztunk ezzel, nem is ítéltük el, nem is volt a véleményünk, tehát igazából nekünk ez teljesen kiesett, hogy szerintem azoknak kellett ez inkább, ez a szolgáltatás, akik el voltak vágva az ilyen kluboktól, tehát inkább vidékiek voltak, annyira vidékiek, hogy tehát nem jártak klubok közelébe, ahol lehetett volna cserégetni. Nekik biztos, hogy jó szolgálatot tett ez, és ők is utána egymás között is tudtak postázni a felhasználók esetleg, de mi inkább így néztük ezt, hogy mint szolgáltatáshoz hozzá tudsz jutni. Tehát nem foglalkoztunk ennek a szerzői jogi oldalán, meg ilyesmivel, már csak azért sem, mert mi is, amiket csináltunk játékokat, egymás között cserebéltük. Tehát nem is jutott eszünkbe, hogy ezért pénzt kérünk egymástól. Vagy akár másik játékot. Örültünk, hogy meg tudtuk osztani azt, amit csináltunk, és más meg tudta használni. Nem sokan játszottunk velük, mert mindenki megnézte, aztán cuki-muki, de aztán mindenki foglalkozott a sajátjával. Már aki egyáltalán írt programot, mert a többség ugye játszott. Úgyhogy mi ezt az oldalát néztük ennek a kazetta küldő szolgálatoknak. Érdekes módon lemezküldő szolgálat nem nagyon volt egyébként. Láttam ilyet, de nem terjedt el annyira. Inkább a kazettázás ment. Újságokból annak idején, ami a legelső időben foglalkoztunk, az a Mikroszámítógép magazin volt. Ez egy nagyon széles spektrumot fogott le, tehát volt benne egy-két játékprogram bemutató, volt benne számítógép építés, volt benne számítógépes nyelv ismertető, ezekből sok-sok példa, kapcsolási rajzoktól kezdve mindenféle, hirdetések voltak benne, nyugati hírek, abból olvastunk például először a Music 81-ről, ugye a magyar ZX81 samplerről. Nem is tudom, hányszor olvastam el. Tehát annyira, nekem is az volt, és annyira évezetes volt olvasni, hogy ez stúdióban használható eszköz olyan, amiért a nyugatiak hasra esnek. Ugye megvoltak a maga okai, ez még nem sikerült igazából piacra tenni, de a mai napig például a Szalai András dolgot elolvasom, mert olvastam a nevét, hogy ő volt a fejlesztője, az egyik fejlesztője ennek. De az újság fronton igazából a Mikroszámítógép magazin volt nagyon fontos, nem is tudom, mi lett volna, ha az nincsen. Tehát annyira, most hogyha ezt így kivenném a történelemből, akkor óriási luk lenne mögötte. Tehát rengeteg szakember olvasta ezeket, meg hát mi játékosok is, meg pici fejlesztőként is olvastuk ezt. Aztán lett egy kb. Ilyen népsport méretű újság, akkor azt Mikrovilágnak hívták, utána készült egy másik Mikrovilág, aki ezt olvassa, ezt az újabbat, nem is tudja, hogy létezett egy másik, egy ilyen nagyon nagy formátumú, és ilyen óriási programlisták voltak benne, ilyen Matrix nyomtatóval ki volt nyomtatva, és akkor azután valahogy belett fényszedve, vagy nem tudom, hogy lett azután sokszorosítva magába az újságba. Utána jött a Commodore világ, és a Spectrum világ volt az első, az még ilyen gépelt oldalakból állt, ami színes volt, az a címlapja volt, az is ilyen festett, szerintem ilyen vízfestékkel festették, vagy ilyesmi az első pár számnak az elejét a Spektrum világnak. Aztán ugye a Commodore már olyan áron kerültett be a boltokba, hogy megjelent a Commodore világ is. Egyébként pedig voltak könyvek, az LSI könyvek, ezek szintén olyan űrt töltöttek be, hogyha nem lenne, akkor szintén óriási luk lenne a helyén. Itt is voltak olyanok, amik a hardvereket írták le, a nyelveket írták le, aztán a játékokkal is foglalkoztak, furcsa módon olyan könyvek is jöttek ki, azt nem is értettem, hogy mi jönnek ilyen könyvek, játékok. Leülsz, aztán játszol, nem? Csak hát akkor még úgy gondolkoztunk, hogy ugye gyerekek voltunk, diákok voltunk, volt rá időnk, hogy földerítsük a játékokat. Voltak egészen durvák is, tehát a Skeptről, Bagdad, meg ezek olyan játékláncot kell benne csinálnod, ami valami, tehát ma egy casual játékos nem is tudja végigcsinálni. Mert térképet kell hozzá rajzolni, elágazásokat tehát magát a játék menetet föltérképezni, és utána rájöttünk arra, hogy aki dolgozik, annak el nincs ideje. Most ez fölfedezze. Tehát mi diák szemmel néztük ezt, még rengeteg időnk volt erre. Tulajdonképpen a suli és az alvás időn kívül csak ezzel foglalkoztunk. Tehát nem jártunk bulikba, meg diszkókba, meg hasonló, esetleg moziba elmentünk rendszeresen. Még amikor külön volt a csapat, ugye, akkor kihogy, aztán már közösen. De tulajdonképpen így
tehát az irodalom oldaláról nézve, meg a kiadványok oldaláról nézve ezek a könyvek voltak. Jelent még meg egy-két olyan könyv, hogy nem az Elesi gondozásában volt, hanem ilyen magánkiadások. Nekem még van is egy pár. Volt olyan, ami külföldről volt lefordítva, az a Műsoron a számítógép, talán az egyik leghíresebb. Ennek egyébként volt műsora is, nagyon jó műsor volt, a BBC nagyon adott a minőségre mindig, és ez is egy minőségi sorozat volt. És ebből lett egy könyv, de körülbelül így nézett ki a számtag-irodalom, amihez mi hozzájutottunk. Mert azért volt olyan, ami nyilván, ami lehet, hogy tehát nem ilyen kommerciális az újságostan megveszett, hanem lehet, hogy volt valami belső újság is, vagy nem tudom. Hát a fejlesztői tudást azt 99%-ban gyakorlatban szereztük be. Most már látom, hogy okosabb lett volna, ha elolvassuk ezeket a könyveket, mert azért sok minden benne volt. Nyilván aki processzort próbál programozni, tehát főleg gépi kódban, annak kezébe fog kerülni egy ilyen könyv, és el fog olvasni. Mi inkább a contentet csináltuk, a grafikus contentet, a zenei contenteket, és nem voltunk rákényszerű ezekre a könyvekre. És ezeknek a tartalomgyártáshoz szükséges programokat pedig annyira intuitívan építették föl, mint a zeneszerkesztőket is, meg a rajzolókat is, hogy egy-két óra után már készségszinten tudtad használni. Jó, néha oda félrekattintottál, de akkor tudtad, hogy félrekattintottál, tehát tudtad, hogy mit rontottál el, mert annyira jó voltak felépítve. Úgyhogy igazából a fejlesztői tudást azt gyakorlat útján szereztük meg. Lemezújságokból az első, az a Guru volt, ami eljutott hozzánk, aztán készült az ADT-t csinálták a Stage Hammer-t, de őszintén szóval igazából a Guru pár száma után én nem is foglalkoztam ezzel, én speciál, mert nem igazán láttam benne szakcikkeket, hanem inkább ilyen kiállításokról voltak hírek, meg ilyesmik, de tehát mi annyira benne voltunk a saját dolgának a fejlesztésébe, hogy nem voltunk képbe ezekkel az újságos dolgokkal, nem az újságosokkal. Az nagyon tetszett viszont, hogy a folyamat, hogy kinőtte magát a lemezújságból, és papírújságossá vált a Guru. Ez szintén nagyon, nagyon nagy érték, hogy el tudtak ideig jutni. Nem is tudom, hogy volt a terve egyáltalán, hogy újságosok lesznek valaha. Lényeg az, hogy ki tudtak lépni a lemezesből, biztos, hogy óriási munka volt mögötte egyébként, meg az a pénz is, mármint a létrehozásába és a működtetésébe. A Stage Hammer meg ugye maradt lemezújság, tehát abból viszont lett angol kiadás is. Tehát abból volt magyar is, meg angol kiadás is. Nem tudom, mennyire olvasták annak idén ezeket. Meg azt sem tudom, hogy igazából kik olvasták ezeket, mert én fejlesztőként nem. Egyszerűen időpazarlás. Nekem időpazarlás volt ezeket olvasgatni. Most akkor ki, hogy ivotta a Scanny belül rendezvényen, meg hogy melyik demóban miért nem jó ez, vagy miért jó az. Inkább megnéztem a demót én. És akkor én értékeltem, hogy most mennyire tetszik, vagy nem tetszik. Nem, valaki egyszerűen annyiba került a telefonálgatás, meg tehát a BBS-ezés nekünk ez annyira kiesett, mert mi akkor már amigáztunk bőven, és olyan kapcsolataink voltak, amik szintén természetszerűleg épültek föl, tehát ilyen organikusan épült hálózatba cserélgettük programokat, és egyszerűen annyi anyag jött mindig, ami még azon is túl volt, amit mi akartunk, hogy jöjjön, és bőven elég volt ahhoz, hogy ne kezdjünk ilyen cserégetésekből BB-sen keresztül. Egyébként meg a közösség szintén ez a buborékszerű elrendeződés ott is kialakult, mint a klub elején, hogy ilyen buborékokban voltunk, és nem igazán volt időnk meg energiánk átmenni másokkal így kommunikálni. Nem is igényeltük ezt, tehát nem foglalkoztunk ezzel. Elég komoly gyűjtőhelye volt a csapatoknak a parádi tábor. Kevesen tudják, de az első tábor az igazából nem is számítástechnikai tábor volt. Az ifjúsági jász szervezte, ez még 90-ben volt, 90 nyarán. Mi voltunk logisok ott, a kerámiások, meg valamilyen karatés csapat, tehát teljesen más volt, nem számítástechnika. Akkor még a sátrakban voltunk elszállásolva, volt kemény egy csap a konyhában, egyébként meg valami mosdóval a másik végén a tábornak, de alapvetően sátortábor volt. És aztán a következő években ugye pont nekem a 91-92 az már a katonaságba esett bele, tehát pont nem tudtam ott lenni. A későbbi táborokban úgy tudom, hogy 94-ben, meg 95-ben
93-ban is ott voltam, de ezek nem gurus táborok voltak. Közös szervezésűek lehettek, tehát a házzal, de nem gurutábor volt a neve, hanem egyszerűen csak Paradi tábor. Ez a Paradi tábor, amikor 90-ben voltunk először, ezt mondható azt, hogy egy ilyen akaratlan prototípusa volt a következő táboroknak. Egyszerűen mi, akik oda mentünk, láttuk, hogy jó a hely, el volt zárva tulajdonképpen mindentől. Üdülőkörnyezet volt, de mégis így ilyen zártabb volt ez a tábor, nem igazán járt oda más, csak egy ifjúsági ház, mert az övé volt. Ez volt úttörő tábor volt egyébként. És aztán egyszerűen az történt, hogy azt mondták a logisok, hogy miért ne csináljuk ott számítógépeket, miért ne vigyük oda. És én 93 voltam először úgy ott, hogy számítógépes környezetben, és akkor a sátrakba, az asztalokon, hegyén hátán a gépek, por, még volt ventilátor is, hogy még nagyobb legyen a por. Nekem ez ilyen elképzelhetetlen volt, nem is vittem akkor még gépet, de a hangulat az óriási volt. Tehát azt kell képzelni, hogy az 0-tól 24-ig 7 napon keresztül éjjel-nappal tábor. És azt játszám, amit akartál. Tehát ez olyan szabadságot jelentett, ami nem is tudom, hogy van-e ilyen, hogy így odamész, és akkor így fölkezd hajnal 2-kor, és leülsz így egy zenét, mert neked olyanod van. És közben látod, hogy mások is ébren van. Mindig, tehát éjszaka is mindig volt ébren valaki. A tábornak a legalább az 1/4 biztos, hogy ébren volt éjszaka is. Bármilyen időpontban fölkelti, ott mindig ült valaki a gépeknél. Nem mindnél, csak látszott, hogy van élet. Úgyhogy nem voltál elveszve éjszaka sem. Nagyon jó hangulatok volt egyébként ezeknek a táboroknak. Annyi volt, hogy vigyázni kellett, hogy a zenét ott már nem éjszaka azért nem nyomatták annyira. Egyébként 94-95-ben pedig épültek újabb faházak, nem miattunk, tehát csak ugye a ház jobban el tudja adni a tábort, mint olyat, mert ott egyébként egyébként ott télen-nyáron van táboroztatás. Tehát ki tudod bírni a helyet, és akkor tudsz menni. Csak szervez a ház is néha táborokat, és akkor abban az időpontban nyilván azok mennek oda, akik arra a szervezésre mennek. De egyébként könnyen lehet, hogy mi voltunk azok, akik fejlesztettük az egészet, mert 90-ben az egész egy ilyen leégett füvű, kopott, ilyen katonai sátrak voltak ott, és én nem is tudom, hogy mielőtt ez a 91-es, 92-es tábor elindult, hogy egyáltalán mások mennyire jártak oda. Ezt nem is tudom. Lehet, hogy nem is nagyon. Tehát lehet, hogy a ház mégis nekünk köszönheti valamilyen szinten azt, hogy abból kinőtte magát egy ilyen univerzálsomnak mondható tábor. A tábort úgy lehet elképzelni a tevékenység oldalról, hogy olyan volt, hogy összeolvasztottad volna az összes számítógépes ilyen klubot. Tehát nem volt olyan célja, hogy na most akkor itt most dolgozunk, meg most fejlesztünk, most demót írunk, vagy ilyesmi. Egyszerűen mindenki a szabadidejét töltötte ott, javarészt ugye másolgattunk, volt egy kis hardveres tanulás itt-ott, ahogy menet közben a gépeket szerelgették, hogy az amigások még behették a gépeket, aztán később a PC-sek is, de abban az időszakban, amikor a tábor futott, igazán benne volt, akkor még az amigások voltak többségben. Voltak olyan versenyek, ahol amigások nyertek PC kvízt. Tehát ott egy halom PC-s, és elhozták elük az első díjat az amigások. Más kérdés, hogy a nyereményt, jól hiszem 5x-es, vagy 586-os kártyát, vagy valamilyen vagy alaplapot, utána elégették, a tök új alaplapot, néztem, hogy ezek normálisak. Jó, oké, buli, hogy most megtöltenék egyszer-kétszer egy rossz alaplappal, de ez egy tök új alaplap volt. Zsír, akkor vették ki a dobozból. És ez volt a büntetés a PC felé. Ezt egyébként sose értettem, ezt a PC rombolást, nekem ez fölfoghatatlan. Tehát ahogy összerakok egy gépet, akkor az egy használható eszköz, miért kell elpusztítani? Ez ilyen, nem is minősíteném, mert minek. Egyébként jól nézett ki a billentyűzet, amikor úgy történt az a PC pusztítás, hogy az egyik pólusát rákötötték a nullára, a hálózatba, elektromos hálózatba, sorba kötöttek vele egy elektromos ilyen sütőt, hogy meglegyen a terhelés, ne legyen teljes rövidzár, és ezzel sorba pedig egy óriási ilyen kesztyűbe egy villát, egy alumínium villára, mert rá volt kötve a másik pólus. És akkor így sütögették ki az alkatrészeket vele. Elfogyott 2 villa. Tehát megdöbbentő volt látni,
hogy fogod a villát, és egyre rövidül. Már azt érzem, csak a nyele van. És aztán cserélni kellett, mert hát egy idő után annyira elfogyott, hogy már ott már olyan áram folyik, hogy már nem bírne a kesztyű, vagy nem. Tehát 2 villát evett meg az egész. Ez a marháskodás. Egyébként pedig olyan epizódok is előfordultak, most nem mondok neveket, de aki ott volt, azt tudja, hogy volt olyan alkalom, hogy az egyik kompóra, vagy az egyik ilyen partira jött egy srác, és néztem az arcát, hogy ismerős a srác, de nem tudom, hogy honnan. Nem értettem, hogy ez hogy lehet ez, pedig elég ismertem a szkenét akkor. És akkor valamikor éjszaka a srác leítta magát. És rögtön tudtam, hogy kiről van szó. Hát mondom, persze. Mert mindig úgy láttam. Tehát parádon is mindig abban az állapotban volt, ahogy utána később láttam bealkoholizálva. És rögtön megismertem, de egyébként normál állapotban még nem ismertem meg. Úgyhogy voltak ott nagy ivászatok is, de egyébként nem volt jellemző ez annyira. Tehát volt egy pár ember, aki ilyen renitensként üvöltötte a zenét, az erősít az egy ilyen kartondobozba volt bepakolva, lógtak ott össze-vissza az alkatrészek, meg a tápegység, meg minden, de szólt, mint az állat. Ittak, bagóztak, de ez a társadalomnak a kisebbik része volt. Tehát a nagyobbik csapat az ilyen rendik voltunk, és akkor csak azzal foglalkoztunk. Tehát a lényegi dolggal foglalkoztunk, inkább nem ezekkel a nem olyanokkal, amit egyébként máshol is lehet csinálni, mert berúgni máshol is lehet, meg inni, meg cigarettázni máshol is lehet. Tehát nekünk ez egyáltalán nem is tettünk ilyenek egyébként. Nem is álltunk el sörözgetni, meg ilyesmi, nem. Ez nekünk teljesen kiesett. A táborról úgy lehetett tudni, hogy a ifjúsági ház is tett hirdetéseket újságokba, de mivel ugye már volt telefonkapcsolat a városok között, így csapatszinten, meg a szkenén belül, ahogy ki lett hirdetve egy tábor, ott napokon belül már megvoltak a jelentkezések. Tehát annyira gyorsan beteltek a helyek, hogy egyszerűen látszott azt, hogy erre az emberek valahogy éheznek. És szintén ilyen organikus módon pikpak beteltek a helyek. Aztán persze mindig lehetett bővíteni, tehát volt mi is külön, tehát volt a tábornak a területe az adott házakra, meg adott sátrakra volt tervezve, és akkor lehetett azért bővíteni, hogy nagyon szükség volt rá. Tehát sose volt olyan, hogy valaki nem tudott bejutni. Mert nem volt akkor a szkene egyszerűen, és azok, akik ráértek, azok mindig be tudtak férni. Tehát nem volt olyan, aki lemaradt. Mindenki be tudott menni, aki akart. A táborban országos szintű volt, tehát egészen az ország egyik szeletétől a másikig mindenki járt oda. Általában aki messze lőtt, az hozott gépet is. Mert ugye hát azért jött oda, hogy gépezzen, és hát nem ismert mindenkit, nem lehet csak úgy odaülni bárki gépéhez, ezért hozták a maguk gépét, és akkor azokon cserégettek, vagy éppen fabrikálták a Winchestert, vagy valamit, hogy működjön. De egyébként országos jelentőségű volt. Azon sem lennék meglepve egyébként, hogyha valami Kárpátaljára is jött volna valaki, mert így utólag kiderülne, mert nyitott volt a tábor, tehát bárki jöhetett bárhonnan. Szegedről, Győrből, Miskolc, Debrecen, szerintem onnan is voltak. Ő teljesen vegyes volt. Tehát tulajdonképpen az, aki olvasta az akkori ezeket a gurukat, meg a többit, guruban is volt hirdetés egy idő után, azok mind oda tudtak jutni. És talán ez is az oka annak, hogy ez egy ilyen kulthely lett, már így a szkenén belül kulthely, mert volt egy-két tábor még így elszórva, de ilyen rendszeresen és ilyen méretben, és ilyen hangulattal nem tudom, hogy volt-e még ilyen szintű. Én nem tudok, hogy volt ilyen. Nem tudok róla. Ez a paraditábor adott lehetőséget arra, hogy más csapatokkal is találkozzunk, viszont a táborok mellett ugye voltak a partik, amik gyakrabban voltak, egy évben legalább 2 parti volt, egy őszi meg egy tavaszi, és akikkel találkoztál a táborban, vagy fordítva a partin, akkor a másik rendezvényen is találkoztál, és azért általában ilyen fél évente azért személyesen is lehetett velük érintkezni, és akkor volt olyan, például az Amnesty csapattal, ugye így ismerkedtünk meg, hogy ők is partira jöttek, meg a táborba jöttek, aztán persze ment a közös maráskodás. De végül is innen jött az ismerettség velük is. Egyébként pedig abban az időszakban az Amnestyn és rajtunk kívül nem tudom, hogy tudok még egy-két csapatról, de akik kiadásig eljutottak valamivel, azt nem tudom, hogy olyanok. Abban az időszakban volt-e ilyen. Hát a mi számunkra, mi csapatunk számára a parti élet, az kb. A kecskeméti partiban merült ki. Egyébként nyilván országosan is volt itt-ott parti, főleg Pesten. Azt talán még Pécsen is volt valami.
amiről is hallottam, de alapvetően mi Kecskemétre jártunk. Az első még Copy Party-nak hívott ilyen buli, az még C64-en ment, úgy emlékszem, hogy aztán 1988-ban lehetett. Utána rögtön lett pár hónap múlva egy Copy Party 2, azon már, hogy jól hiszem, legalább 2 vagy 3 Amiga is volt bemutató is belőle. Utána pedig jöttek a nagyobb volumenű ilyen partik. A volument úgy kell képzelni, ezt a nagyobb volument, hogy volt olyan, hogy egyszerre 500-an voltunk. Az ifjúsági ház egy elég nagy ház, de azért 500 embert, tehát így egy tömbbe berakni, az nem kevés. Volt olyan, én a saját szemmel láttam, hogy volt olyan, hogy 2 Amiga szorosan egymás mellett, és így ferdén rajtuk egy harmadik. És a kábelek még lógtak össze. Be volt kötve minden. Lógtak ott egyrészt az audiókábelek, meg videó, de volt, amíg gép nyitva volt, és ott még a szalagkábelek. És mondjuk, hogy elfértünk, megoldottuk. Nem érdekelt minket az, hogy most nincs hely, meg ilyenek, meg nem nyavajogtunk, meg nincs asztal, meg nincs szék, hanem egyszerűen kihasználtuk, amire csak lehetett. És hát ezek a partik olyan hangulatúak voltak, amik szintén, hogyha jött a következő, beteltek a helyek, meglettek véve a helyek elővételbe, és akár. Nem mindegyik, csak sok. És aztán volt olyan, aki, mit tudom én, szombat este jött csak, mert akkor jutott oda, hogy egyáltalán el tudott jönni, de eljött is, ott volt, még ha csak pár órát is. És aztán meg nyilván vasárnap mentünk haza. Volt olyan egyébként az egyik ilyen parti élményem, az volt, hogy már ezt lehet élménynek nevezni, hogy én fölkeltem ugye 6 órakor, elmentem dolgozni, vége volt olyan, tudom én, fél 5 felé, aztán bementem a Matávhoz, a későbbi csapattagunkhoz, Tamáshoz, onnan elmentem partira, ugye ez péntek este, és akkor utána még következett a szombat, a vasárnap, és vasárnap úgy mentem haza, hogy hát elég kókattan, mert közben nullát aludtunk, én legalábbis nullát, és amikor mentem haza vidékre, akkor a buszon úgy keltettek fel, hogy nem most kellett volna szállnom. Úristen, mondom, dehogy nem. Tehát jól hiszem, hogy 57 órát voltam évben egy húzamban. Akkor ez még ment. Ma már nehezebb lenne. Úgyhogy ilyenek is voltak. Egyébként pedig ugye a partikon azért voltak jók a partik, mert főleg az amigás korszakban, mert ott szintén nagy tömegbe jutottak hozzánk be új játékok. Egyébként csak így szivárogtak. Nem volt szükség, hogy dőljenek be, mert el voltunk látva, csak akkor voltak a nagyobb ilyen hullámokba rákestek egy csomó, Beastet akkor láttam először, Amigára az óriási volt látványvilágban, még ha játékban annyira nem is. De nagyon meghatározók voltak ezek a partik. Ráadásul Kecskemét tehát az ország közepén volt. Oda viszonylag könnyű volt eljutni Szegedről is, Budapestről is, hát nem tudom Székesfehérváron meg ilyenekről mennyire bonyolult, de kocsival össze akkor egyszerű, mert az 52-esen végez. Tehát helyileg is nagyon jó elhelyezésű volt, úgyhogy nagyon sokan voltunk minden évben. Egy éve többször is. Egy ilyen partira, ahogy megérkeztél, általában az emberek hoztak az egy gépet magukkal, amit mindenkinek kötelező volt, idézőben kötelező volt hoznia, az a hosszabbító. Tehát hosszabbító neki jöttél, akkor szinte biztosan nem tudtad bedugni a gépedet. Jó, persze, nagy megoldást találtunk rá, néha is voltam parti szervező, de a géped mellé mindig tegyél be hosszabbítót, ez elosztót, pontosabban szó elosztót. És akkor bejöttél, leraktad a gépedet, akkor még ugye nem volt ilyen hálózatosdi, meg lamparti, meg ilyesmi, egyszerűen csak bekapcsoltad, és aztán körbejártad az embereket. Volt, akit ismertél már máshonnan, általában aki egy csoportba jöttek, azok egy csapatban is tudtak ülni, akik meg így szivárogtak, azok meg nyilván elszórva. És ezek a partik is olyan hangulatok voltak, hogy ha nem ismertél valakit, akkor is oda mentél, 2 mondat, és cseréltél. Mit hoztál, neked mit van? De akkor sem úgy, hogy nem adok semmit, ha nem hoztál valamit, hanem cseréltünk, vettünk, cseréltük a programokat egymást. Demók akkor nagyon mentek, tehát a játékok mellett a másik tulajdonképpen platformok nevezhető valami, még hogy ilyen pseudo platform is, az is a demo platform volt, azokból is rengeteget cseréltünk, nyilván a C60-es időszakban is, az Amiga főleg, tehát akkor nagyon ment ez. Úgyhogy így zajlott a dolog, hogy megjöttél, kicuccoltál, aztán körbejártad a helyet,
vigyázni kellett a cuccokra, de talán 1 vagy 2 alkalommal hallottam arról, hogy eltűnt valami. De hogy aztán azt tényleg valaki elvitte, vagy elhagyta az a valaki, azt én nem tudom. Mert azért ha már viszel valamit, akkor vigyázz rá. Hát ez van. Egyébként azok jártak ebben a szempontból talán a legjobban, akik többen jöttek. És akkor egy ember járkált, a másik vigyázott, de erre sem volt nagyon szükség, mert végén már mindenki ismert majdnem mindenkit. Úgyhogy fel a 90-es évek közepe vége felé már. Úgyhogy így ment a partizás. Aztán vasárnap, tehát lementek a kompók éjszaka, szombat éjszaka. Volt olyan, hogy a legtöbb kompó egyébként már az ifjúsági otthon moziába volt megszervezve, és ott óriási vetítővel volt, hogy mi szereztük a projektort a Kecskeméti Planetáriumból, ami annak idején volt valami, nem tudom, valami 600 000 forint. És úgy adták oda, hogy úristen, nagyon vigyázzunk rá, mert hát vigyáztunk rá persze. Aztán lementek a partik, mindenki bedőlt egy kicsit aludni, vagy kókadt a gép előtt, és akkor vasárnap hajnalban már végig is kezdtünk pakolni, és délre már ott senki nem volt. Tehát össze lett minden pakolva, és akkor mindenki szépen hazament. A jelenlét a partin egyébként úgy zajlott, hogy akkor pénteken megérkeztél, akkor csak enni jártál ki a házból, vagy épp a party place-ről. Már a kezdettől fogva egyébként próbáltunk ilyen, meg más helyen is alvószobát kialakítani, ahol legalább lehet pihenni, de gyakorlatilag nem mentél haza, még akkor sem, hogy kecskeméti voltál, mert hát minek, hát itt van mindenki. Most otthon mivel jobb aludni, mint itt? Ráadásul itt van a cuccom, nyilván itt vagyok, úgyhogy az így zajlott, hogy péntektől vasárnapig ott vagy. Volt esetleg kijártál Mekibe, vagy valami, mit tudom én, a kis boltba, kis ABC-be vettél valami kaját, de alapvetően a party place-en voltál végig. Nem jártunk haza. Amire az ifjúsági ház és a pártvezetés, nem tudom egyébként mennyire foglalkoztak ezzel, miután létrejött az egész klub, most pártvezetés mennyire nézett rá, szerintem kipipálták, hogy létrehoztak egy nagy dolgot, és akkor nem lehetett emlegetni az X. kongresszuson, hogy ez is megvan. Szerintem az ifjúsági ház se számított arra, hogy ez ilyen valómenő lesz. Tehát ők igazából a kreatív időtöltés és a képződés vagy képzés felé próbálták ezt a klubot terelgetni. Hát aztán ugye az egész, ahogy fejlődött a gép vásárlások által, meg stb. Által az egész kultúra, mégis nevezhető kultúrának már akkor is volt, ilyen szinten. Egyszerűen kinőtt, vagy benőtt annyira a házba, hogy teljesen túlnőtt ezeken a kereteken, hogy most szoftvereket tanulunk kezelni, vagy egy picit játszunk egy kis konzolon, vagy valami. Tehát ez sokszorosára nőtt ennek az egész. Egyszerűen annyira éhezték az emberek azt, hogy kreatívak lehessenek annak idején. Tehát mi ezt a szocializmus elnyomását, meg ilyeneket nem is érzékeltük, mert pont akkor esett az ölünkbe ez a platform, hogy akkor most nem festünk, vagy nem sakkozunk, vagy ahogy a Mérő Laci mondta, hanem van valami, amihez bármikor tudunk nyúlni, csak nyomok egy power-on, és akkor meg a tévét, és akkor megy. És akkor azon el tudtam tölteni az időmet úgy, hogy értelmesnek gondolom az életemet, hogy vagy legalábbis azt az időszakot, amíg azzal a géppel foglalkoztam. Tehát a lényeg az egésznek azt, hogy most ez tehát sokszorosa lett annak, mint amit gondoltak róla. Biztos vagyok benne, hogy ezt senkibe föl sem merült, hogy 500 ember fog egyszer összejönni egy bulira 10 évvel később, ahhoz képest, mint ahogy a klub létre lett hozva. Jó, volt tehát 10 év, tehát azért az idő, de hát ez messze túlnőtt azon szerintem, mint amit gondoltak eredetileg. Hát a demoszín, mint olyan, és a játékfejlesztő, hát színek nem mondanám, mert akkor még nem volt akkora. Tehát úgy működött szubkultúraként, hogy önszerveződő volt, és vigyázott saját magára. Tehát annyira értékesek éreztük az egészet, amit csinálunk, hogy vigyáztuk egymás cuccaira, ami akkor is nem a tiéd volt, lemezeire, stb. Ne tűnjön el, stb. Nem kell nagyon figyelni, de azért mégiscsak félszemed ott volt. Nyilván akik produktumot gyártottak, azokra fölnéztek a többiek, a demót csináltak, vagy grafikát, vagy valami olyan dolgot. Igazából nem is a demo volt itt a lényeg, meg nem is a szép grafika, hanem az, hogy valamilyen harmóniában lévő dolgot hoztál létre. Ugye például ott voltak az ADT-féle intrók,
Ezek ma már nem olyan nagy számok, de annak idején az, hogy időzítésre ment a képvágása, vagy a demopartoknak, vagy intropartoknak a részei, tehát egymás után jöttek láncba, zenére, zenevezérelten, ez már akkor egy nagy dolog volt, egyébként külföldön is beszéltek erről. Ilyen szinten ezek nagyon tetszettek nekünk, és így felnéztünk meg a zenékre is, meg a többi. De bárki olyan dolgot csinált, amit a kompókon láttál, nyilván a demopartinak az a lényege, hogy kompólt hozzá valamit. És ezekre nyilván felnéztünk mi is, mert hát hiába fejlesztettünk mi játékot, de azok nem lettek mind kiadva, vagy csak később lettek kiadva, aki pedig már terjeszthető állapotban hozott valamit, és az terjedt is, hát az nyilván értékes dolog volt. De egyébként nem volt ebből olyan óriási arcoskodás, hogy nagyon aztán most csináltam egy demót, aztán lehet hasra esni, hanem ugyanolyan közvetlen maradt mindenki, mert tudták, hogy ez egy nagyon törékeny dolog. Tehát egyszer létrehoztál valamit, aztán más lehet, hogy le fog fűzni valami tök mással. És nem is féltünk ettől, mert mi azt az értéket láttuk ebbe, hogy maga az egész közösségnek a hajtóereje fejlődik ezzel. Nem fogalmaztuk még így ezt meg, tehát most használok itt nagy szavakat, meg szóvilágokat, de annak idején ezt érezte az ember, hogy ezt nem szabad elveszteni, mert ez annyira fontos. Hát ha belegondolunk abba, hogy annak idején milyen szubkultúrának nevezett dolgok voltak, ez majdnem szitokszónak számított annak idején, mert amit szubkultúrának hívtak, az utca embere, az mit tudom, a pánkok például. Nyilván annak is van valamilyen formában értéke, de amit az emberek kívülről láttak, az nem igazán hívták értéknek. Mi meg kockák voltunk, tehát beültünk, és akkor az sem biztos, hogy nagy értéknek számított, de legalább nem rúgtuk szét a padokat, már tisztelt a kivételnek. Nyilván ott is voltak olyanok, akik ez zavart, nem ezért lettek pánkok, hogy padokat rúgdossanak, hanem valami egészen más célból. Tehát szubkultúrák, ha most itt számlálnám őket, hogy mennyi volt egyáltalán Magyarországon, szerintem nagyon kevés. Ilyen, mint a bélyeggyűjtők például, vagy telefonkártyagyűjtők, meg ilyen is volt. Vagy most ugye mondtam a pánkokat, vagy a rockereket, aztán jöttek később a technósok, bár ők már inkább ilyen nagyobb aműbát képeztek, nem nevezhetők igazán szubkultúrának. Tehát mi a kevesek között voltunk egyek, és ez szerintem nagy dolog volt. Egyébként biztos voltak milyen sakkozók, meg ilyesmik, akik egymásra összejártak, és akkor elemezgették a lépéseket. Ennek is biztos, hogy volt ilyen szubkultúrája, csak mi ettől kicsit távol estünk. Mi egy ilyen furcsa közeg voltunk, akik egyik napra a másikra, vagy egyik évről a másikra több ezer ember összeállt. Tehát nem lassan fejlődő dolog volt az, hanem ilyen nagyon meredek görbén ment fölfelé. És ugyanígy lehetett megszerezni a tudást is. Tehát, hogyha valamit el akartál érni, meg akartál tudni, akkor pillanatokat meg tudtad szerezni. Mert rögtön, tehát sok emberről tudtuk azt, hogy mihez ért. És akkor tehát ma, meg egyáltalán meg régebben is, amikor meg akartál szerezni egy tudást, azóta nehéz, hogy eljussa az emberekhez, akik ezt értenek. Mert általában az, hogy én nem tudom, nézzé utána a könyvtárazás, stb. De egész más az, hogy célányosan odamész valakihez, és tudod róla, vagy hallottad róla, hogy ért valamihez, és ő válaszol is neked, és el is mondja. Tehát ilyen szinten, hogyha nem tartom kizártnak azt egyébként, hogyha maradt volna ez a pártoskodás, ez az egypártrendszer, meg stb., meg az ilyen kémszervezet, meg ilyenek, meg elállítás, nem tartom kizártnak, hogy a látókörbe bekerülhetett volna ez a csapat, mert annyira dinamikus volt, annyira gyorsan terjedtek benne az információk, még úgy is, hogy igazából nem volt telefonos infrastruktúra sem nagyon még akkor, úgyhogy mobiltelefon meg sehol nem voltak még, úgyhogy ehhez képest az információs sebesség az óriási volt. Úgyhogy ez jellemezte ezt a szubkultúrának nevezett valamit, hogy a többiekhez képest tiszta volt az a szubkultúra, tehát nem ettünk, meg nem törtünk, zúztunk, meg stb. Könnyen hozzá lehetett jutni, mert nyitottak voltunk, be lehetett jönni a klubba, be lehetett jönni közénk bármikor, vagy bárki vehetett az utcáról partijegyet is, mert nem volt ez elzárva. Ki voltak függesztve a hirdetményekbe ezek. Tehát nyitott volt a csapat, és hozzá lehetett jutni bármilyen információ, ami a csapaton belül jelen volt. Hát az utca embere nem hiszem, hogy sokat tudott erről, hiszen tehát mi abból a közegből jöttünk, ahol volt erre időnk.
Tehát mivel diákok voltunk, meg ugye a szüleink dolgoztak akkor még, szerintem aki dolgozott, vagy gyerekei voltak, vagy stb., nagyon ritkán kerültek be olyan emberek, akik ilyen közegben voltak, már volt családjuk, meg stb. Nem volt idejük, hogy ezzel megismerkedjenek. Egyébként egy kicsit szerintem mi is így vagyunk most, tehát hogy most létrejön egy hasonló valamilyen ilyen közeg, ami nem Számtech, hanem valami más. Szerintem abban sem biztos, hogy mi belefolynánk, mert hát nekünk is megvan a felépített életünk, ami nem lenne rá idők, hogy most így megértsük annak az egésznek a lényegét, és annyira leássunk, hogy kapcsolatot találjunk magunk között, meg a között a dolog között, amit tudunk létrehozni, vagy tenni-venni. Szerintem 2 dolog kellett el az egészhez, ahogy én most így utólag visszatekintek. Az egyik az, hogy sok időnk volt, a másik pedig, hogy egy olyan platform került a kezünkbe, amit kreativitásra lehetett használni. És még akkor is nagyon drága volt, meg ritkán. Talán ez miatt is, mert drága volt, ez miatt jobban elmélyültünk abba a dologba, vagy gyorsabban akartuk megismerni. Nem volt rá időnk, hogy most várogassunk, hogy mikor lesz nekünk ilyen, inkább elmentük az ismerőshöz, és akkor ott próbáltunk mindent megszerezni, információt, ami érdekes volt. Tehát ez a 2 kulcs dolog volt, hogy volt időnk rá, meg nem volt mögöttünk olyan infrastruktúra saját magunk által teremtett dolog, amit fönn kellett volna tartani. De ugye a család az hozzá képest automatikusan megvolt. Ez a 2 dolog kellett hozzá szerintem, hogy ebből ekkora dolog nőjön ki. Igazából ez arról szól, hogy az emberek a technológiát próbáltak hozzájutni a drágasága ellenére, és próbáltak használni. Most az, hogy nem Számtech, vagy éppen Számtech, az ebben a szempontból mindegy. Ugye 80-as évek végén, 90-es évek elején még nem voltak divatban a digitális telefonközpontok. Hát akkor 86-ban voltunk épp túl Csernobylon, már azon túl lehet lenni. 89-ben volt a román hatalomátvétel, vagy a berlini fal, úgyhogy meg aztán ugye jött a sivatagi vihar, meg a szerb háború, tehát ebben a közegben nem igazán azzal volt az ország elfoglalva, hogy digitális központokat építsen. Én egyébként ebben az időszakban a Kecskeméti repülőtéren voltam katona, 91-92-ben, pont abban a vastag részben, amikor a szerb háború ment, és hát ma ugye itt belekerül az Indexbe, meg a többi netes újságba, hogy a vadászgépet emeltek, és valakinek segítettek, vagy kikísértek, mert a rádiója nem működött, ez egy 2-3 havonta megjelenik egy ilyen cikk, na akkor ez napi szinten ment. Tehát azt úgy kell képzelni, hogy egész nap ment a repülőhajtómű kint én azt hittem először egyébként, hogy azért megy, mert készenlétben vannak a gépek, de aztán kiderült, hogy azért ment, mert olvasztották folyamatosan föl a havat meg a jeget, hogy a gépek bármikor felszállsanak. De ezt úgy kell képzelni, hogy éjszaka is ment a hajtómű kint. Már végén már bedúlt a fülünk, tehát már nem hallottad, mert már hozzászoktál. És ennyire ilyen súlyos időszak volt, hogy naponta legalább egy, de általában 2 gépet is fölemeltek, tehát 2 esetben is első fokba léptünk, és ment ki a gép. És én abban az időszakban azt a webberendezést kezeltem, ami a város földről a radar képet átküldte Kecskemétre, és ott egy indikátoron meg kellett jeleníteni. És ezért a berendezésig feleltem. És ebben az időszakban a laktanyára volt 1 darab nyilvános telefonfülke. Egy nyomógombos, az Ütinek az irodája előtt, és sorbaállás volt előtte. Tehát volt olyan, aki éjszaka takarodó után ment ki, decemberi mínuszokba, hogy tudjon telefonálni. Persze ez nem volt megengedett, de hát mindegy, megoldották. És ez egy ilyen sorbaállásnál, már akkor tavasz volt, és a sor közepén jöttem rá, hogy nincs nála pénz. És mondom, a mögöttem is háztak, mondom, hogy nem hoztam pénzt, tudsz adni 5 forintost? Szóval persze. Csapatjátékos volt, rögtön ott jött. Nem is, se előtte, se utána nem találkoztunk. Adott egy 5-öst, mentem a készülékhez, és akkor annak idején úgy működtek ezek a készülékek, hogy még pulse kóddal mentek, tehát beütötte egy számot, akkor egy ilyen ketyegés sorozat ment rajta végig, és hogyha 1-et nyomtál, akkor 1-et kettyent, ha 2-t, akkor 2-t, ha 0-t, akkor meg 10-et. És úgy voltak a készülékek megcsinálva, hogy amíg ment a tárcsázás, és ha közben valaki felvette a telefont, akit fölhívtál, tehát én úgy szoktam csinálni, én úgy csináltam ezt, hogy meg amikor a srác adott pénzt, akkor is úgy csináltam, hogy bedobtam a pénzt, bepörögtem a számot, és amikor kezdtem már csörgetni a hívott felet, akkor elkezdtem szaporán nyomkodni a 0-át.
Úgyhogy érjenek egymásba az impulzusok minél jobban. És a telefon úgy volt megcsinálva, hogyha miközben ment a kattanás sorozat, közben vette fel valaki a telefont, akkor nem esett le a pénz. És így 2 percet ingyen beszélhetett. Egyébként utána leesett, tehát 2 perc után leesett, és gyorsan lebeszéltem, amit kellett, és letettem a telefont, és kiesett a pénz, és visszaadtam a srác kezébe. Szóval így nézett, hogy ezt most hogy? Ezt hogy csináltam? Csak hát ugye állt a sor, és nem volt időnk elmondani neki, mert mögötte is álltak emberek, és utólag jutott eszembe 10-valahány évvel később, hogy megvárhattam volna, amíg végez, és elmondhattam volna neki, mert megérdemelte volna. Tehát, úgyhogy ha esetleg nézzel a filmet, akkor köszi. A másik dolog egyébként, másképp kezdem akkor a telefonkártyás ügyet. Az egyik legérdekesebb biznisz a telefonkártya biznisz volt. Ha nem is a legnagyobb volt, de talán az egyik legérdekesebb. Ez úgy működött, hogy a francia Monétel az akkor már létező Matávnak eladott egy ilyen licenszet, meg hardvereket, ahhoz, hogy feltörhetetlennek mondott telefonkártyás rendszert lehessen, tehát tudja működtetni a Matáv. Ez úgy történt, hogy fogta a kártyát, volt rajta, nagyon hiszem, talán 20 egységes, 40-es, meg 60-as, meg 120-as volt, berúgtad a telefonba, és akkor percenként leesett róla egy egység. Hát a 120 egységes az elég sok pénzbe került, tehát az 600 forint volt. Akkor egy fizetés azért, ahhoz képest ez elég nagy pénz volt. Nem is volt túl gyakori a 120 egységes kártya. És egyébként ennek külön kialakult egy ilyen mini közössége, ugyanis a kártyákon ilyen szitanyomott képek voltak, országház, meg mindenféle, és akinek elfogyott a kártyája, lefogyott róla az egység, utána ment a közösségbe, és csereberélték egymás között. És valami hihetetlen módon a Matáv képes volt limitált szériás kártyákat kiadni. És így néztünk ki a fejünkbe, hogy limitált széria, mi van? Tehát akkor annyira a távközlésnek a verőerén tartotta a kezét a Matáv valami furcsa módon, hogy erre rájöttek, hogy ebből lehet, még hogyha nem is nagy üzletet csinálni, hogy limitált szériát adnak ki valamiből. És az emberek itt cserégették egymás közt a lejárt kártyákat, na de nem is az volt benne az üzlet, hanem az, hogy létezett egy olyan telefonkártya, amely egy nyáklap volt rajta egy olyan csatlakozó, ami tulajdonképpen úgy nézett ki, mint a mai chipkártyákon. Bedugtad, és a végén volt egy EPROM, egy nyomógombbal, egy ilyen olmótlan volt egyébként az egész, az első verzió, az első generáció, és ha nyomtad a nyomógombot, bedugtad a készülékbe, és 120 egység lett rajta. És azt lebeszélted, kihúztad, megint megnyomtad a gombot, megint bedugtad, 120 egység. Aztán ez persze fejlődött, tehát voltak ebből is generációk. A legutolsó verziót, amit én láttam, azt működni nem láttam egyébként, de a kezemben volt, az egy olyan verzió volt, hogy ki volt vágva a kártyából az érintkező, és alá volt bepréselve a lukba egy kettévágott mikrokontroller, amit külön át kell programozni ahhoz, hogy tudjon itt működni, és az egész befért az érintkező alá a kártya síkjába és vastagságába. És csak bedugtad, és kihúztad. 120 egység, 120 egység. És aki csinálta a srác ezt a kártyát, azt mondta, hogy azért kellett ezt neki csinálnia, mert ő úgy érzékelte, hogy csináltak egy fémdetektoros fémdetektort tettek pár telefonkészülékbe, ami észrevette azt, hogyha azt a nagy batár epromos részt bedugtad, akkor azt 10 köbcentibe érzékelt, és akkor nem tudtál telefonálni. Szóval egészen addig így volt, amíg nem aludtam 2 napig. És akkor mutatta nekem az eredményt, hogy így néz ki. És néztem, az hihetetlen. Milyen szintre emelte a srác a dolgot. Egyébként egy ilyen kártya 15 000 forintba került. Most akkor egy fizetés körül ennyi volt. Mondjuk így vidéken. És hát nyilván, aki ezt esetleg eladta tovább, az még rátette a százalékát. Miatt is hallottam, hogy 30 000-ig adtak el ilyen kártyát, nem is egyet. De az igazi biznisz nem ez volt benne. Az igazi biznisz a telefonkártyás írában az volt, hogy lehetett olyan szolgáltatásokat csinálni, vagy rendelni a Matávtól, ami emeldíjas. Azt hiszem 15 forint, 30 forint, 60 forintig fizettek emberek percenként azért, hogy hallgassák a kártyajóslást, a pszichológia tanácsadást, vagy szextelefont, vagy bármi ilyesmit. Ez nagyon komoly pénz volt akkor, 60 forint percenként, tehát ez 5 forint volt egy perc egyébként. Na most a biznisz az volt, az járt jól, aki vett egy ilyen kártyát, vagy többet,
ő maga rendelte meg ezt a szolgáltatást, és hozta létre a Matávnál, és saját magának pörgette a pénzt. Tehát úgy szedte ki a Matából a pénzt, hogy közben nem ment be a Matába, a kártyavásárlásokba a pénz. Tehát ez volt benne a biznisz. És ezzel emberek kerestek pénzeket, hogy a saját szolgáltatásukat lepörgett, akár vidéken bármilyen kártyás fülkéhez oda mentél, bedugtad, és jött neked a pénz a Matávtól. Nem hallottam azt, hogy bárkit elkaptak volna ezzel. Egyébként, aki árulta a kártyákat, az meg nyilvánvalóan megmondta, hogy ez nem gyári kártya. Tehát olyan, mint a bélet biznisznél is, hogy megmondják, ha esetleg valaki a béletet szeretne venni, ez nem igazi bélet. Tehát nem úgy árulják a béletet, mint bélet, meg a kártyát, mint kártya, hanem hogy ez nem az. És aki megveszi, az tudja, hogy nem az. Tehát nem hamisították a kártyákat, hanem egyszerűen csak egy olyan kártya volt, ami egységek voltak és működött. Most azt, hogy az gyári telefonkártya volt és chipkártya, vagy egy ilyen hackelt kártya, az már tehát a vevőnek a mélységletén múlott, hogy most arról mit akar hinni, vagy arról mit mond utána tovább. De az egész, tehát én találkoztam emberrel, aki 30 000 vette ezt a kártyát, és nem értettem, hogy mire kell neki. 30 000 forint, ne viccelj. 2 havi fizetés. Az Amigán volt 50 000 forint. Mire kell neked? Ez nem is mondta el. Csak utána 20 év múlva derült ki, hogy ez volt benne a poén, hogy neki volt ilyen szolgáltatás, és saját magának pörgette ki a pénzt. És azért, tehát ez úgy ment, hogy a rendes telefonszámot, ha fölhívtál, helyi számot, az ugye percenként 5 forintot jelentett a Matávnak. Na de ez 50-et, vagy 40-et, meg 60-at. Tehát sokszorosát. És elvitted a telefonfülkékhez mit tudom, párhoz elmentél, és napi szinten több ezer forintot tudtál ezen keresni. Tehát például egy diáknak tök jól jött, mert ő kitermelte azt a pénzt. Jó, nyilván más telefonfülkéhez ment mindig, de szép lassan ezt szedettem, mit tudom én, napi betevőre valót. Vagy pici hardvereke, vagy bármire. Parádon egyébként volt olyan srác is, aki konkrétan dolgozott ott, sőt többen is. Tehát lejöttek a táborba, nyilván partiztak, meg ment a bulizás, meg stb. Viszont mivel határidős munkáik voltak, ezért egy pár órát azért dolgoztak is. Elég furcsa volt egyébként, hogy mindenki demózik, meg játszik áll, meg másolgat, és viszont emberek meg produktív munkát csinálnak, ami után el lett adva a tévébe, meg ilyen egyéb kiadványszerkesztést, vagy ilyesmiket csináltak Amigán. És volt egyszer egy olyan jelenet, hogy ezt egy életre megjegyeztem, hogy az egyik srác csinált egy biogál logót. Egyszer azt a B-t. Még régen, nem tudom, valaki ismer azt a logót, és ilyen spline-ból megcsinálta, és a másik barátom meg ránézett, és megkérdezte, hogy ez biztos, hogy jó. És egymásra tette az eredetit, meg amit a srác csinált. És mondta az A ember, hogy hát jó lesz az nekik. És a B ember meg mondta, hogy figyelj, most ezt vagy megcsinálod rendesen, vagy nem kapsz többi munkát tőlük. És álltam ott, és ez volt az első olyan, hogy azt láttam, hogy a mi közegünkből valaki nagyon komolyan veszi, amit csinál. Még ezzel az egy mondatta is. És ez nekem teljesen fejembe maradt. Ez még 93-ban volt. Annak idején hallottam egy történetet, ha jól hiszem, Gargoyle mesélt erről, hogy Amerikában nem értik az itteni színkultúrát, ezt az egész demós részt. És azért nem értik, mert ők mindent készen kapnak. Tehát kaptak egy konzolt, bedugták a kártyát, náluk még a Magnum kazetta is egy cartridge volt, bedugtad is. Még igazából az orsókat se láttad, csak egy doboz volt, bedugtad és ment. Tehát ők ezeket készen kapták, kivizették és kész. És itt Európában nekünk, főleg a vasfüggönyön innen még, ezeket, amikor láttuk, azokat tehát próbáltuk lemásolni, mert láttuk azt, hogy ezek jók. Tehát célszerűek, használhatóak és jól működnek. Viszont nem jutunk hozzá, nincs rá pénz. Ugyanak így törték fel a Donáték is a Nintendo-t, meg a többit. Hogy ha mégis hozzájutsz egy ilyenhez, akkor azt kielemzed, szétszeded, akár mechanikusan, akár szoftveresen, akár oszcilloszkóppal, kiméred bármi, nézed a viselkedését, és az alapján csinálsz egy másolatot, vagy valami, akár még jobban működő dolog is lehet belőle, mert kiveszed belőlük azokat a korlátozásokat. Azt hiszem a Nintaus volt ilyen, hogy kioszta a DVD playerét, amiben egy darab régió védelem nem volt. Mindenki szerette. Rengeteget vettek belőle, mert bármilyen DVD-t lejátszott. Másképp is a piac mennyire örült ennek, de mégis kihozták ezeket a lejátszókat.
de nálunk itt, ebbe a kultúrkörbe egyszerűen, ami jó működő technika volt, azt az emberek használni akarták. Mi akkor is, hogyha egy kicsit savanyú, kicsit a miénk, egyébként sok esetben jobb volt, amit a magyarok csináltak. Ugyanilyen volt a telefonkártya biznisz is, mert ezt a Monitor úgy adta ám a Matávnak, hogy feltörhetetlen. Tehát ez egy ilyen, legalábbis a legenda szerinti így. Most ez pár napig tartott, ez a feltörhetetlenség. Tehát annyira, és szerintem egyébként nagyon sok mérnöki tudás így lett megszerezve, hogy nem volt elérhető, ilyen az utcaemberének, valaki mégis hozzájutott, és ugye visszafordított mérnöki munkával meg földjelentették, hogy működik. És aki ilyet fel tudott törni, vagy olyat fel tudott törni, amit előtte nem látott, de aztán rájött a megoldásra, szerintem az ilyen emberek feljöttek a legtöbbet a mérnöki munka során. Mert látták azt, hogy hát itt nem csak azzal, hogy most akkor kiávozunk egy kést faragunk ki, vagy reszelünk egy fésűt, mert ugye volt ilyen, a technikateremben ez volt a technikai tevékenység a gyerekeknek, hogy nem is akartam én, már akkor sem, de tényleg így volt, hogy fésűt kellett reszelni. Tehát kapt egy darab fát, és abból csinálja fésűt. Hát ennél viccesebb nincs is. Most akkor 1 méter legyen, vagy 20 centis legyen. És akkor ki kellett fűrészelni, le kell csiszolni, és fésűt kell bele gyártani. Ez érdekes tevékenység, csak éppen fésűt bárhol kapsz. Tehát azt minek csináltatni a gyerek. Sokkal érdekesebb lett volna valami legószerű dolgot a gyerek kezébe adni, hogy építs, nézd meg itt, épült bele ilyen, meg ilyen, meg ilyen, te csinálj egy negyediket. És egészen más lett volna a kreativitások a szintje. Annak idején, amikor mi a technikaterembe mentünk, jól hiszem, talán 6-osok lehettünk, akkor mondották 2 feltechnikai csoportot, volt egy A meg egy B, és az egyik teremben volt egy primó. És néztük, hogy nézd már, senki nem ült nála. Bementünk, bekapcsoltuk még az óra előtt, tanár bejött, ti mit csináltok? Hát primózunk. Ti értetek hozzá? Hát persze. Hát akkor mutassatok valamit. És akkor a mi számunkra úgy jött a technika óra, tehát mi jártunk a B terembe is, de az A terembe úgy járt vagy úgy jártunk be, hogy amikor oda mentünk, akkor mi technika óránk az primózás volt. Többiek reszeltek valamit, egyébként abban az időszakban nem volt az a fésűzés, hanem akkor más csináltak, de a lényeg az, hogy mi akkor a géppel töltöttük az időnket, elkezdtük csinálni a Exploding Fist-nek a primós verzióját. Basicben rajzoltuk ki a hegyet datasorból. Már odáig elmentünk, hogy megvolt tehát az eredeti Exploding Fist-nek a közepén van egy ilyen tábla, és már írtuk ki fel a karaktereket a táblára. Basic datasorokból írtuk ki. Persze, hogy a játék hol lett volna, fogalmam sincs, mert szerintem sehol, de azért mégis valami kreatív dologgal töltöttük ott az időnket, még ott is gépeztünk. Egyébként volt még egy nagyon érdekes hely, a Kecskeméti Technikaházában volt egy nagyon érdekes hely, úgy hívták, hogy Bácsbit stúdió. Ezt is a TIT hozta létre, és az ottani vezetés. Most ezt a helyet úgy kell képzelni, ez 84 végén lehet, 85 eleje valahogy így, lehet, hogy 86 volt, nem tudom. És hát akkor egy C61 konfiguráció az ugye veszettül drága volt. A ifjúsági házban ebben az időszakban jól hiszem 2 darab C64 volt összesen konfigban. Ezen a helyen 8 darab gép volt. 8. Monitorral kompletten. Tehát, szerintem a megyébe ez a helység volt az, ahol 1 négyzetméter a legtöbb C64 jutott. Nagyon drága lett az egész. És elvileg délután, meg este ilyen tanfolyamokat tartottak, nappal pedig, hát délelőtt még nem volt semmi. És amikor bezárt a klub, mert ugye ott is délután, tehát a Nogi klub igazából délután nyitott ki, mert ugye diákok jártak oda, de akkor mit csinálják a délelőttel? Ugye nyári szünet van, valamit azért csak kell. És hát a barátom megtalálta ezt a helyet, bementünk, és mondtuk, hogy hát lehetne esetleg jönni így néha. És mondta az ember, hogy hát persze, csak délután ne jöjjünk, mert akkor tanfolyam van. És bementünk egy olyan helyre ketten, ahol csak a teremvezető volt bent, meg mi. Néha jött egy-két ember elszólna, de gyakorlatilag mi voltunk végig. És tök új gépeken, teljes konfiggal, Commodore monitorral,
Egész nap játszottunk délelőtt. Aztán délután meg logi. Úgyhogy így ment. De ezt a helyet titokba tartottuk. Tehát senkinek nem mondta. A helyet mindenki ismerte, hogy Technika háza, mert az egy legnagyobb épület Kecskeméten. De arról senki nem tudott, hogy ott van egy ilyen hely. Úgyhogy nagyon nagy csöndben voltunk róla, nehogy valaki más beszabaduljon, mert akkor nekünk is vége szakad a bulinak. Aztán az egészet leszerelték, és átkerült a Erdélyi Ferenc művelődési házba. Aztán ott is megismerkedtünk a vezetővel. Ő is azt mondta, hogy persze, jöhetünk. Nagyon rendes volt. Aztán őt elvitték katonának, de ez már egy másik sztori. Abban az időben mi úgy akartunk elmenni munkahelyet keresni, megtanulni hozzá, hogy valami számítástechnikai dolog legyen. Most erre esélyünk nem volt. Tehát nem volt számtech képzés olyan szintű, amit mi szerettünk volna, vagy olyan irányú, ezért egészen más irányt váltottunk, mint munkalehetőség, meg képzés, meg tanulás. Egészen addig, amíg mi iskolába jártunk, annak idején nem volt számítástechnikai oktatás. Se abban az iskolában, tehát se általános iskolában, se a kereskedelemben. Tehát, hogyha mi csak a suliba jártunk volna, nem is érintkeztünk volna ezzel a közeggel egyáltalán. Lehet, hogy láttunk volna gépet, mert egy-két gép volt, de olyan, hogy most egy folyamaton végigmész, hogy eljutsz A-ból B-be egy képzés során, bekapcsolástól a Hello World-ig, olyan nem is volt ilyenről szó. Mi csináltuk ennek ellenére a súlynak az éves újságját. Valami Print Studio, vagy mi volt a neve, valami ilyesmi. Nem is értett más a géphez, csak mi. Tehát úgy került, hogy egy egész, nem tudom hány diák volt ott. Tehát több száz diák közül mi egyedül csináltuk az újságot. Tehát annyira nem foglalkozott senki ezzel, és általános iskolában sem kaptunk erre képzést, meg ott sem. Úgyhogy a tudást megszerzését ugye egymástól szereztük meg ezeket az ismereteket, az egész alulról volt szerveződve, ennek ellenére viszont mindig hálásak vagyunk még a pártnak is, mert hát ők tolták bele a pénzt, jó persze a mi zsebünkből, de ők rakták bele, ők szerezték meg a helyet, a gépeket ők intézték, stb., hogy talán legyen ilyen. Tehát a lehetőséget ők teremtették meg, úgymond hardveresen, idézőben szoftveresen, meg mi hoztuk bele a tartalmat. De hogyha ők nem csinálják meg, akkor mi se tudunk mit csinálni. Tehát ilyen furcsa dolog ez, hogy szídjuk a rendszert, vagy valaki szídja, de hát mégiscsak létrejött ez valahogy. Persze a magánimport az még egészen más történet. Mindenki magának hozta. Mint először láttam magánimportból játékprogramot, színeset, az Exploring Westward Spectrumon, és én néztem, hogy ez hogy lehet ilyet csinálni. Fú, csíkoz a képernyő, és kim van a fickó, és töri a lécet így az arcomba, és törik a léc, fú, ez fantasztikus. És a játékot is néztem, hogy ez milyen szép, meg minden. Persze messze elmondta C64-től, mert jobb lehetőségei voltak, csak hát akkor még nem láttuk ugyanazt a programot C64-re. De az első ilyen magánemben lát gépet, ezt láttam, a Spectrumot. Egyébként volt egy másik érdekes epizód volt még, amikor egyik ismerősről felhívott, hogy Bécsbe jártak, és vettek egy gépet, de nem tudják a tévére kötni. És megnézném-e? Hát mondom, persze, jó, hogy. Hát ő áthozza. Hát mondom, hozzad. Áthozta, és a szerencsétlenekre rásoztak egy PC billentyűt. Tehát vagy nem mondták el jó, hogy mit szeretnének, vagy egyszerűen átverték őket. És én sajnos az utóbbira tippelek, mert pont akkor volt ugye ez a hűtőládázás, tehát szerintem, hogy csak az nem tudott magyarul Bécsbe, aki nem akart. És hát szegények egy Tuhel dugóval ellátott billentyűt 10 000-ekért. Tehát Magyarországon akkor egy IBM billentyűzet 10 000 forintba került. Egy fizetés volt, egy billentyűzet. És ezt hozták Bécsből. És mondtam, hogy figyelj, ez nem fog menni. Hát ez szegényen nem voltak kenődve. De hát ez van. Ilyen is történt. Hogy külföldről hogy lehetett gépeket behozni, meg hogy milyen fejtelek között, ezt én nagyon nem tudom, viszont mi is hoztunk meg gépet. Tehát mi körülbelül ott ebben a nagy Bécsbe rohanó és hazarohanó vásárlási hullámnak valahol a végén lehettünk, amikor mi is kimentünk, ugye nyilván a Humába, mert hol máshol, mint a Humába, meg a Mária Hilferre, és ott anyuval végigjártuk egy pár üzletet, és az egyikből hoztunk is egy ZX Spectrum Plus-t, rábeszélt az egyik
csapattunk, hogy az olyan jó gép, és jó, akkor hozunk egyet. És hát hazafelé valahogy nem került el a vámára nyilatkozatra. Tök üres lapot adtunk vissza, mert mi nem vámoltatunk el semmit. Nem is tudom, hogy beengedték volna hozni, basszú igen, viszont vámoltatni kellett volna valamennyit, de nem akartuk ezzel húzni az időt, inkább ne vámoltassuk el. Meg hát nem is akartunk vámot fizetni. Egyébként szerintem ilyen 2-3 ezer forint lett volna a vám, a gép olyan 8 körül volt, átszámítva, de hát valami hajnali 2 felé léptük át a határt, visszafelé, mindenki hullám feküdt a buszon, úgyhogy vámörökse erőködtek vele, hogy na most akkor nyissuk ki azt a bőröndöt, vagy a valamit, meg a többieseket se zargatták, följöttek a busszal, bekérték a útleveleket, elmentek egy irodába, kb. Egy órába visszajöttek, és akkor mentünk. Nem akadékoskodtak, még nem volt semmilyen probléma. Szépen hazahoztuk a gépet, és olyan fáradt voltam, hogy másodikor felkeltem 8-kor, mert 2-3 felé feküdtük valahogy le, fölkeltem 8-kor, és nyomtam a fogkefére a tubust, és elkezdtem fogatmosni, mondom, úristen, de rossz ez, mondom, ennyire rossz aludtam, hogy mi. Kiderült, hogy apunak a fogkrém. Nem a fogkrémet kentem rá, hanem a borotválkozó krémet. Hát mondom, ez hihetetlen. És napokig éreztem a számba azt a borszamat. Úgyhogy az első spektrumos kalandunk az így nézett ki. Hát annak én a számításteknél azért furcsaságok is előfordultak. Például az egyik barátunk, aki egyébként pont a parádé tábor szervezésével is részt vett folyamatosan, meg a klubot is vezette egy időben. Nála esett az meg, hogy úgy volt katona, hogy ilyen adóházba került ki, nyilván hátszéllel, ami a Kecskeméti reptérnek a két végén, a csíknak a két végén volt egy adóház, mind a két oldalon, és hát ugye amerről szálltak le a gépek, ahhoz mérten az egyik vagy a másik ház kapcsolt be és adta a jelet. És hát ők valamilyen furcsa oknál fogva pont abba a házba kerültek, ami kevésszer kapcsolt be, mert nem arról ritkán fújt a szél, viszont ő engedéllyel bevitte az Amigáját oda, és ott fejlesztett demót. Tehát miközben ott honvédség hozták a kaját, gyakorlóba ült az asztalnál, de még oda is be tudta vinni a gépet, és még ott is fejlesztett. Ennyire voltunk így megőrülve felé, tehát még így is, hogy persze az engedélyt úgy szereztem meg, hogy utólag. Tehát bevitt, és akkor utána megbeszélték, hogy jó, hát akkor lehet, de akármi. Egyébként a honvédség alatt volt egy másik ilyen kis sztori, hogy tehát amíg katonák voltunk, addig adtuk a szolgálatokat, és a szolgálatok után a pihenőidőben azért mi nem pihentünk, csak nem adtunk szolgálatot, de lehetett folyosót mosni, meg kiértesítőnek lenni, meg tűzdiadósnak lenni, meg lehetett takarítani a tisztirodákat is. Most a lehetett az azt jelenti, hogy neked azt mondták, hogy azt csinálod, és azt csináltad. És bejártunk az egyik irodába, a sok közül, és láttunk ott egy Commodore 128-at monitorral. És egymás között az ottani suronótárs baráttal megbeszéltük, hogy lehet, hogy el kéne kérni. Hát, ott adja, az ottani őr egy tök rendes fickó, mindig hallgatag volt, senkit nem cseszett soha le. Én még azon se lepődnék meg, hogyha esetleg valami elhárítós vonal is lett volna a dologba, de nagyon rendes volt mindig, és felvetettük neki esetleg, hogy nem kérhetnék ki a gépet így esetleg. És ez valami pénteken volt, és rögtön rávágta, hogy akár most is elvihetik este. De aztán hozzák vissza, és ugyanígy rendben. És tehát olyan hihetetlen, hogy a kecskeméti RT háború alatti időszakban, már ami a szárd háborút illeti, egy tisztirodából egy Commodore 128-at a hálótermünkbe fölvinni, monitorostól floppy nélkül, és 3D rutint írtunk Basicben, éjszaka. És aztán, amikor kész volt, megforgattunk meg egy kockát, persze ilyen 0 FPS-sel, akkor kikapcsoltuk a gépet. Mert hát nem volt mire menteni, nem készültünk erre, se lemezünk nem volt semmi. Megcsináltuk, kikapcsoltuk, és aztán hétfőn ugyanúgy visszakerült az irodába a gép, mint el sem mozdult volna. És megköszöntük szépen, hogy köszönjük. Szóval ilyen emberek is voltak a katonák között, és őrnagy volt, tehát nem egy ilyen bizonyítani kívánó őrmester, hanem egy tök rendes fickó volt. Úgyhogy mai napig köszönjük neki, hogy ez létrejött. Egyébként a parádé táborban nem csak ilyen gépezés folyt, hanem voltak kompók is,
és tehát ilyen versenyek, és ilyen egészen furcsák is voltak, hogy volt például ilyen, hogy mágneslemezt kellett, egy 3,5-es mágneslemezt bele kellett rakni egy 2 literes kólás üvegbe. És az ment az erőködés. Törték, meg hajlítgatták, meg minden, hogy valahogy belemenjen. Volt olyan, hogy pingponglabdát kellett fújni asztalon, és bele kellett találni valami bödönbe, de az egyik legviccesebb a palacsintavő verseny volt. Egész addig, amíg a versenyzők rá nem jöttek, hogy nem csak fahé, meg nem csak kakaó, meg nem csak túrókrém van a palacsintában, hanem van benne citrompótló, májkrém, és ezt úgy kellett közbenni, hogy mindenki kapta maga elé a tányért, és tök random rakták rá a palacsintákat, volt, aki kifogta a citrompótlót, és meg a májkrémest is, és valami 1000 darab palacsinta készül, nagy üzembe a konyhába, csak az ment egész délután, azt sütötték, és a versenyre meg mindenki előkerült egy tányér, ami rajta volt legalább 10 cél palacsinta, és akkor ki ameddig eljutott, és akkor voltak benne ilyen meglepetések, hogy ilyen nem standard töltelékű palacsinták. Egyébként jól hiszem, a Digital Reality is Thomas nyerte a versenyt. Aztán leülítette egy pezsgővel, amit nem kellett volna. Aztán nem kívánt hatással járt, de megnyerte. Ő nyerte meg. Méghozzá magasan, tehát nagyon sokat megevett. Valamint azt szerintem 10-valahány darabot evett meg. És azért frissen sült palacsintával megenni, amit azért az nem kevés. De megnyerte. Meg hát voltak egyéb versenyek is. Ilyen mindenfajta. De a lényeg az volt, hogy nem mindegyik számtek verseny volt, hanem ilyen teljesen analóg játékokkal szórakoztattuk egymást. Volt, aki részt vett benne, volt, aki meg csak röhögött kint, hogy na, így jártál. És ilyen is volt. Annak idején hallottunk ezekről a Spektrum, meg C64 ellentétes véleményekről, hogy egymásra trollkodnak, meg szidják egyik csapat a másik csapatot. Ez a klubban nem nagyon volt jelen. Előfordult néha ilyen minimális trollkodás szinten, hogy egy havonta egyszer-kétszer, de nekünk ez akkora értéket jelent, hogy egyáltalán volt gépünk, annak örülhettünk, meg annak is örülhettünk, hogy még másnak, ha más gépe is van, de legalább neki is van, hogy mi nem mentünk bele ebbe mélyen. Nem szittuk egymás platformját, meg ilyesmi. Megnéztük, hogy mi minden van rajta érték, mert például a Spektrumon, ami hiába a gagyinak tűnő kis játék volt, de a zenéje olyan volt, még egy biten is, hogy 7 hangcsatornás zene volt alatta. És én néztem, hogy ezt most hogy? És a mai napig egy legjobb zene a Spektrumon. És nem 108K zene, hanem sima 48K-s. Játék nem nagy szám, a zene viszont nagyon. Jó, persze zizeg, meg hamis, meg mit tudom én, meg fals, de ettől függetlenül zenéleg teljesen rendben van. Úgyhogy mi nem mentünk ezekből a csatározásokba bele. Meg nem volt HT Primo ellentét, meg semmi ilyesmi. Úgyhogy nálunk ez ilyen szokás szinten biztos nem merült föl. És egyébként talán ezért nem értem a PC Amigás mesterségesen létrehozott ellentétet sem, mert most mi nem lehet azzal foglalkozni, hogy melyik gépen mi jót lehet csinálni, meg a másik gépen mi jót lehet csinálni. Lehet, hogy mást, de hát mind a kettő a maga helyén rendben van. Úgyhogy ezt sose értettem. Egyébként ugyanúgy nem értem azért sem, hogy miért kell összetörni a hangszereket a zenészeknek a koncert után. Mert jó, mit tudom, a koncertbevételhez képest fillér. Na de az létre lehet hozva egy működött. Most mi a franci töröd össze? Akkor csinálj papírból, és akkor törd össze a közönségnek, hogy most akkor éveszkedjen rajta. Szóval ezek a törészúzások nekem mindig teljesen érthetetlenek. Amikor ez az 57 órás partiidő volt, 5 évre voltam, pont akkor volt, hogy még ugye pénteken, amíg vártam a barátomra, hogy elinduljunk a Matávtól, hogy mehessük a partira. Előtte bekapcsoltam az 1002-est, és azon meg a Dűne 2-t. És kattingatok össze-vissza, és belép a főnök, és szól, hogy de jó, már ez megvan PC-n is. Onnan, igen, láttam én is. És valamiért nem akartam ebből semmi extrát csinálni, csak rutinból lehúztam a képet, és elindítottam valami ED playert, valami zene lejátszót is. És így megfagyott az elejébe a vér, hogy úristen, ez hogy lehet? Lehúztam a képet, miközben futott a játék. Milyen gép ez? Hát ez az Amiga. Erre képes. Az a döbbenetet, amit az ember arcán láttunk, ezért megérte behozni a gépet, meg bekapcsolni.
Teljesen ledöbbent rajta. Hát így visszatekintve az egész számítástechnika, az egész klubélet, meg az egész és kulturális közeg, ez abszolút a részünk kivált. Tehát, hogyha ez nem lenne, nem is tudom, mit csinálnék. Tehát volt például ilyen epizód, hogy én a centrumban is dolgoztam egy időben, mint rendes munka, tehát eladó voltam, és egyik pénteken öltöztünk át, hogy barna köpeny le, ruha föl, és ott cigarettázgattak, akkor lehetett cigarettázni a folyosón, ott a öltöző előtt cigarettázgattak az emberek, és rám szól az egyik, hogy kérek egy szálat. Mondom, köszönöm, élek vele. Hát akkor egy sört. Mondom, nem, arra se kérek, köszi. És akkor hova mész ezután? Szóval mész a lányokhoz? Mondom, nem, de hogy másfelé megyek. De hát akkor kártyázni? Mondom, nem, köszi. Akkor minek élsz? És így döbbenten álltam, hogy vannak emberek, akiknek ez a pár dolog tölti ki az életét. Mint lehetőség, hogy ivás, cigarettázás, kártyázás, meg nőzés. Én nem mondom, hogy ezek rosszak, mert hát mindenki azzal azt csinál az életében, amit akar, de megdöbbentő volt, hogy én alig pár lépésre onnan, ott van az én világom, meg a mi világunk, 100 méterre volt a klub, és itt meg ezek az emberek, ugye a sárga fogakkal ki tudja, hogy milyen állapotba kerültek estére, és ők is ugyanazt csinálták elvileg, mint én, tehát eladók voltak, csak más osztályon. Nekik ez a perspektíva. Tehát ez hihetetlen volt. És én annyira örültem akkor, hogy nekem valahol mennem. Tehát én itt felállok, fölveszem a jackit, sétálok 100 métert, és ott a klub. Nem mondom, hogy a világ, tehát, hogy ennél nincs jobb, de annál, amit ők csináltak, az biztos, hogy jobb volt. És hogyha most ez nekem nem lett volna, meg a többieknek nem lett volna, nem is tudom, hol lennénk. Meg milyen szakmát csinálnánk. Mi érdekelne minket egyáltalán. Mi maradt volna meg nekünk abból a 40 évvel ezelőtti lehetőségekből, nem is tudom, mihez fognánk.